Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, önök VNTV-t, Ivan Natura televíziót láthatnak. VNTV könyves polcára adássorozatunkban kiválasztottunk egy csodálatos könyvet, és Demján Antal Judittal szeretnék erről beszélni. Egy korábbi beszélgetésünkben már említettük is. Először is szeretettel köszöntelek újra a stúdióban, és nagyon jó, hogy most nem csak írásban, digitálisan kommunikálunk, hanem végre találkozhattunk személyesen, és ez a személyes jelenlét, ez mindig valami megmagyarázhatatlanul, láthatatlanul sokat ad és tesz hozzá a mi kis életünkben. És a Hiperborea terv könyvéről szeretném, ha beszélgetnénk. Hogy kerültél kapcsolatba vele? Szerinted ez a könyv miért most állt össze? Miért ez az időzítése? Mi az, amilyen könyveket korábbi, most nem akarok megnevezni dolgokat, esetleg kiválthat, szintetizálhat tudásban, információban. Köszönöm szépen a meghívást. Erkélyi Petrovnak ez egy teljesen új könyve, és szinte lépést tartunk az orosz kiadással, nagyon hamar sikerült lefordítani. Tavaly évben íródott meg, és az, hogy itt van a kezünkben, magyar nyelvre lefordítva, ez egy áldás, ugyanis az, amit most megélünk, az teljes mértékben ezzel összefüggésben észlehető, tudatosíthatjuk általa, hogy az emberiség szellemi felemelkedésének vagyunk most résztvevői. Ezt hangsúlyozom, hogy mi magunk hozzuk ezt létre. Tehát ebben benne vagyunk, rengeteg kozmikus hatás is ezt elősegíti, de ez az úgynevezett Hiperborea terv, az eredeti ősterv, amelynek kellett volna, hogy a Földön végigfusson ez a program. Persze ezt a kellett volna, úgy értem, hogy ez lett kigondolva, ezek az úgynevezett hiperboreászok, vagy fehér istenek, akik ezt az ős minőséget, ezt az etalont, ezt a normát, ezt az isteni minőséget magukban hordozták. Ez a terv egy kicsit el lett tántorítva. Mondjuk úgy, hogy az evolúció, a legfelsőbb isteni minőségben konkrét beavatkozások történtek, és ez a mű összerakja, hogy megértsük, kik vagyunk, milyen történelmi, talán torzított tudások jelentek meg és tanítottak számunkra, mert mindenki, ez nem a mi hibánk, ez így lett létrehozva, hogy talán a győztesek írták a történelmet, talán direkt szándékosan belenyúltak, talán sok mindent szándékosan elfelejtettünk, de azért, mert a szabad akaratunk mégiscsak beleállt egy ilyen minőségbe, és hál' Istennek vannak itt emberek, tudósok, írók, akik elkezdtek erre visszaemlékezni. És az is egy fontos momentum, hogy ha van egy emlékképünk a múltunkról, ne ragadjunk csak abba bele, mert lehet, hogy még régebbre nyúlik vissza a mi kezdetünk kezdete. Erkélyi Petrovnál pontosan ez történt, hiszen én végigéltem azt ebben az elmúlt 7 évben, hogy a bibliai szövegek értelmezésén túl most még ősibb, régibb szellemi civilizációban való létezésére is elkezdett emlékezni. Ő ott egy nagyon-nagyon fontos személyiség volt ezen a szellemi síkon, az árk, a bíró, a döntő bíró, tehát neki volt ott egy ilyen szerepköre, és ezek a tudások most érkeztek le hozzá. Tehát ahogyan ő egy szócsöve a teremtőnek, és ő ezeket papírra veti, miért adja át? Mert most értünk meg arra, hogy megértsük. Korábban mondhatta volna, mindig voltak fennmaradva nyomok az emberiség történelmében, de lehet, hogy nem tudtunk volna ezzel így azonosulni, legalábbis kollektív tudat szintjén, hogy ez minden háztartásban ott lehet. Ráadásul, nem tudom, talán az orosz után mi vagyunk az elsők, akik lefordították. Még angolul sem került lefordításra ez a könyv. Ezt azért úgy kihangsúlyozom, mert a magyar nép nagyon bele tud állni ebbe a szellemi fejlődési vonulatba. Tulajdonképpen egy közös gyökerünk van,
nagyon-nagyon mélyre nyúlik ez vissza, és a hiperborea civilizáció, mint első szellemi kultúra alapítója az úgynevezett ászok, vagy fehér istenek fizikai testet öltött népe az árják voltak. És mi ehhez a vonulathoz, az árják nyelve a szanszkrit volt, ehhez a mély ősi vonulathoz mi nagyon szépen be tudunk csatlakozni. Ezért is mondta Petro úr, hogy erről tanítok itt nálatok, mert megértésre talál. Mert értitek, hogy ez a krisztusi tudat, ami valójában a hiperboreai, vagy első, de a hiperboreának van több neve is, a Thule, vagy Avalon, így is szokták emlegetni, ennek majd csak folytatása lesz egyébként az atlantiszi civilizáció, tehát ez még régebbre nyúlik vissza. Ennek a aredendő jelmondata képére hasonlatossága terv, ez most felébredőben van. Valójában, mint a könyv második része, a védikus kereszténységet jelenti. A védikus kereszténység azt jelenti, hogy ez a régi ősi tudás az emberi krisztusi tudatra való ébredés, és minden egyes ember ezt a krisztusi tudatot képes magában megtalálni, és képes erre az útra lépni. Hát kérdezzek tőled egy olyat, hogy el tudod azt képzelni, hogy az egész létezésünknek mindig, mindenkorban, minden időben, minden nyelven, párhuzamos életekben, dimenziókban mindig ugyanaz a feladata, hogy ez az isteni tudatosság önmagára ébredését támogassuk. Mindegy milyen testben, kőben, sziklában, fában, emberben. De hogy igazából magának a létezésnek az, hogy létezik egy világ, az, hogy megnyilvánult világ létezik. És most mindegy, milyen a játszótér, milyen a kor, milyen a kosztüm. És mindig minden információ pont úgy, pont annak a kornak, annak az értelmi szintnek megfelelően felbukkan, és nekem ez a könyv, ez azt adta, hogy azt mondom, hogy akkor nem kell most a Biblia, nem kell most az Urantia, nem kell most a sok ezoterikus könyv, nem kell most az a sok csatornázott üzenet mindenféle földön kívüli szellemiségtől, intelligenciától, hanem ebben most itt van minden benne. És benne vagyok én is, nem csak mint aki olvassa, hanem hogy felismered magadat, a mostani fizikai síkon betöltött szerepedet, de hogy látod-e talán, van-e ebbe valami, hogy mindig mindenkinek ez a feladata, és mindig minden lélegzetünkkel, pillantásunkkal ebben támogatjuk egymást, még akkor is, ha a cselekedetünk adott esetben rossznak látszik. Ez teljesen így van, tehát valójában feltárja a könyv a Föld történetét. Hol volt az első civilizáció, kik népesítették be a naprendszert, milyen különleges kozmikus civilizációkkal kerültünk kapcsolatba, hogyan lett az isteni DNS szálunk egy kicsit megcsorbítva. Aztán látjuk, hogy mindezt mi fel tudjuk újraépíteni, mihelyst több és több tudást megtalálunk. Mankó, mint mondom, mert gyorsabban kezdek rá emlékezni, hogy mik történtek, hogy miért azokat az utakat vagy útvonalakat jártam. Minden egyes kosztüm és létezésünk síkja valójában ezt a tervet szolgálja, hogy emelkedjünk. Ez csak egy állomás, még ez is csak egy állomás, még e fölött is van, hogy erre bátorítsuk egymást. Tulajdonképpen, ha jobban meglátjuk ezt az egész összképet, nagyon-nagyon felülről van ez a rálátás, akkor könnyedebb a létezést. Erre szoktam utalni is, hogy átlátod, hogy mi zajlik, és sokkal magabiztosabban tudsz járni, hiszen már nem csak érzed, hanem nyilván valaki ezt szavakba is önti, és eme tudás birtokában megismerve, hogy a te apró fizikai részecskéd hogyan tárolják ezt az ős tudást, mihelyst ezt tudatosítjuk, és egybeáll most minden. Megint csak büszkék legyünk arra, hogy most élünk, mert egy gyönyörű kozmikus játéknak vagyunk a alkotói, résztvevői. Azok az azonnali regenerációk, egy teljes változás, egy teljesen másfajta minőségre való ébredés, ezeknek az idejét most éljük. Úgyhogy ez a könyv sokkal több annál,
sőt, van egy tanácsom is az olvasónak, nyissa ki, ahol felnyitja, olvasson el belőle két oldalt. Így is lehet olvasni. Lehet egy huzamba is, de Arkadij Petrov könyvei kifejezetten olyanok, amiképpen Grigori Gravoje is, nem egyszer, minimum háromszor. Háromszor érdemes elolvasni. Lehet a második, harmadik olvasás, mert tényleg csak felnyitom, hiszen itt tudást szerezhetünk kozmikus történelmemről, tudást szerezhetünk idegen fajokról, tudást szerezhetünk a tudatunk húrjairól, a kvarkokról, a kvantumokról, ami nekem nagyon-nagyon sokat adott, a nap plazmikus állapota, tehát az, amit az életfalap tanfolyamokon még csak lehet, hogy egy kicsit meseszerűen tűnik, hogy a nap micsoda generátor itt, valójában egy fontos, meghatározó szereplője annak, hogy mi hogyan élünk itt ebben a fizikai valóságban. Arkadij Petrov bemutatja, hogy ez az univerzum, amely nem vákummal van tele, hanem egy információt közvetítő közeggel, az éterrel, amelyről a Mendelejev professzor úr a periódusos táblázatában annak idején említést tesz, és beletette nulladik elemként. Ha ezt megértjük, hogy minket itt valójában ez az éteri minőség áthat, és tudom átadni az információt, egyszerűen összeáll a kép, a kvantumfizika, a sok-sok kvantumos összefüggés és a fizikai, anyagi, ez sem már annyira elveszi jelentőségét ez az, hogy fizikai, anyagi, hiszen minden csak a mi tudatunk észlelése által fog bizonyos formát felvenni, tehát felismeréseket hoz, sok mindent helyre tesz, ez nagyon-nagyon pontos, olyan definíciókkal találkozhatunk, hogy én konkrétan aláhúzogatom és kijegyzetelem. Mondanál egy-kettőt, ami a kedvenced egyébként? Igen, itt ki is írtam egy-kettőt, mert nagyon-nagyon fontos, hogy a világéter az a közeg, amely továbbítja az életenergia impulzusát. És ez körbevesz minket. A rádióhullámok és a fény éterben haladó hullámok. A foton az energiát hordozza. A rádióhullám információt szállít. Vagy miért van ez a közös gyökér, Oroszország, Pakisztán, Tadzsikisztán, nagyon-nagyon sok országot felsorol, 10, India, Finnország, Bulgária, Magyarország, Olaszország, Ausztria, Németország, skandináv országok, mind a napnak hódoltak, és mind ugyanannak a népnek a leszármazottai. Tehát nagyon-nagyon visszamegy, a nap ősi neve a Rá. És ez a napvallás, hát azt hiszem a történelem tudásunkban azért ezek átjöttek, hogy ez a nap, ez a Rá vallás, ez ennek az ős minőségnek a megjelenése. Vagy például az agy működése függ a szívünktől. Ezek is nagyon-nagyon fontos dolgok. Rengeteg szó esik a Schumann rezgésről, most nagyon felkapták, tudom, a szellemi iskoláknak a tanulói. Hogyan vált az agyunk egy más ritmusra, és hogyan változik a bolygó mágneses pulzálása, ez az úgynevezett Schumann rezonancia, mi hogyan változunk, és az alvó agysejtjeink, amelyek azért nem tudnak megnyilvánulni, és ha összerakjuk a tudományt a spiritualitással, vagy szellemi tudanításokkal, ezt az alvó üzemmódot egy aktívabb üzemmódba kell kapcsolni, és akkor, ha csak felteszem azt a kérdést, hogy 97-8%-unk, ha elkezd aktiválódni, akkor mit tudunk mi elérni? Tehát aki ebben merjen belegondolni, akkor már lehet, hogy annyira a kezdeti hit nem is kell, hiszen már logikusan is ráeszmél, és onnantól kezdve, ha hajtja a megismerés vágya, ha minél többet és többet akar tudni, hát jelentem alásan az elmúlt 7 év alatt még mindig semmilyen más regényt nem olvastam el, csak amiket ők írtak. Rengeteg irodalommal látnak el. Én az összes orosz irodalmat ugye túrom, és tudás, ez olyan, mint egy ilyen szellemi éjség. Még többet szeretnék ezekről tudni, mert valójában összehozni egy szellemi utat, egy kozmikus civilizációt a bennünk lévő vizes közeggel, a vízkristályok, amelyek hordozzák az információkat, mint panelek,
ezekre átírni egy teljesen új egészségképet, például egy egészséges szervműködést, és ezt az információt, hogy hogyan veszik át a sejtek, hogyan fog ez valós fizikai szinten megnyilvánulni, hát ezeket a mondatokat Árkegyi Petrov szánkba adja. Ez egy konkrét tankönyv, ez nem egy egyszerű hétköznapi regény, ez egy tankönyv. Ez az új embernek a tankönyve. Nagyon csodálatos, ugye az is benne van, hogy az a dimenzió nem tud megjelenni a számunkra, amire nem vagyunk már készen. Tehát nagyon sok olyan kifogás hangzik el, hogy ugye ez veszélyes, nem bírja el a fizikai testünk ezeket a változásokat. Igen, van nagyon sok olyan helytelenül alkalmazott spirituális gyakorlat, ami okozhat adott esetben károsodást. De ugye azért, mert nem a tiszta tudati információk alapján, és nem egy belső vezettetés, hanem általában külső beavatkozások alapján történik meg a változtatás, az erőszakkal történő változtatás. És ennél a könyvnél nagyon tisztán lehet azt érezni, hogy ez rengeteg összekavart információ bennünk, ami adott esetben megbetegítheti a testet is, hiszen hogyha egy rossz irányú kommunikáció történik, vagy utasítás akár sejtek között is, akkor ugye ott fölborulhat az az egyensúly, amit nem biztos, hogy mi hagyunk, hogy automatikusan kijavítsa, regenerálja önmagát. És te nagyon sokszor mondod ezt az automata regenerációt, de hogy látod azt, Judit, el vagyunk romolva, és ki kell javítanunk valamit, vagy egyszerűen, ahogy mondtad, beleállni abba a kibontakozásba, az új istenembernek a kibontakozásába, hagyni bennünk megszületni, hagyni bennünk felébredni, hagyni bennünk önmagára ébredni ezt. Te hogy látod ezt? Tehát ezt azért kérdezem, mert nagyon sok ember már azért érzi a felelősségét itt a világban. Tudatára ébred, felelősségére ébred, és minden áron akarja ezeket tényleg érezni, hogy nagyon akarja már ezeket a változásokat, nagyon meg akarja valósítani, de nem megy úgy, hogy ebben hogyan lehetne elmozdulni, vagy egyszerűen csak tényleg az a bizonyos nagy megadás és önátadás. De minek és kinek? Nem, ez teljesen így van. Az információt a múltra vonatkozóan, vagy ha valamit elrontottak bennünk, jó, ha tudjuk, nem kell beleállni ebbe teljes erővel, nem kell a múlt információit felnagyítani, hiszen semmire nem jutunk vele, hogyha csak ezt a bűnbánatot érezzük, vagy hol rontottam el, nem. Innentől kezdve, ezt tanítjuk minden egyes tanfolyamunkon, mi egy istenembert, egy örökkévaló embert, és ezt a képet építjük. Tehát ezzel a képpel kell azonosulni, ha azonnal a fizikai szinten, az anyagban ezek a változások minden egyén más és más. Mindenkinek más az érzelmi, a mentális finom szintje, családban, munkahelyen él. Bele se gondolnánk, hogy milyen szövevényes az a interakció, ami miatt mondjuk te éppen ott vagy, kivel kerültél kapcsolatba, hát ezek a tisztánlátó kollégák még erre is rálátást adnak, nem biztos, hogy egyszerűbbé válik az életed tőle, hanem építsd ki, tudatosítsd, hogy van egy szellemi minőséged, és te ezt a képet dolgozd meg, ezt az információt értsd meg, ne legyél türelmetlen, ne akarj mindenáron tisztánlátó lenni. Ezek jönnek. Lehet, hogy az érzéseid fognak nagyon erőteljesen fejlődni, vagy még a legmagasabb szín, tisztán tudóvá válsz. Egyszerűen csak jön, tudod, és úgy lesz. Mi lenne nagyobb szinkronicitás, hogy van egy interjú, és utána rá egy napra ráhív Árkegyi Petrov, hogy akkor tanít minket magyarokat. Tehát olyan szinten egybeáll minden, nem kell sürgetni semmit, de nem passzívan kell várni az eredményt. Ez így van, tehát nem ingyen adták nekem se ezt, most az ingyen az időt értem ez alatt. Semmi mással nem foglalkoztam, csak ezeknek az ismereteknek az átadásával. És tudjátok, mi az a legérdekesebb, hogy én ezt azért teszem, hogy mindenki megismerje. Mindig az motivált, hogy minél több emberhez eljusson ez az számomra teljes mértékkel, jóváhagyott, aláírt
egyfajta ilyen aha élmények jönnek mindig, hogy ez így van, ezt tudom, és milyen jó, hogy valaki szavakba is leírja, és ad egy struktúrát, utána ettől el lehet egy kicsit már szárnyalni, el lehet menni másik irányba. Lehet, hogy az a elváltozás, vagy diagnózis, amit rád írtak, ezeknek a tudásoknak a tükrében már pici halvány borszemszerű információ lesz, és lehet, hogy a nagy átlagnál okoz ilyen és olyan negatív fordulatokat, de nálad nem fog. Mert te már így nézel ezekre. Itt lehet, hogy nehéz lesz a kérdés, hogy a hiperborea terv fel tudja-e oldani úgymond a sötét oldaltól való félelmet, fel tudja-e mondjuk ismertetni az emberben, hogy ő most éppen a sötét oldalra kapott szerepet, és mit ír Luciferről, vagy mert ugye most minél erősebb a fény, ugye annál erősebben kapálózik a sötétség, és egyébként most már a világban az elmúlt évtizedben szerintem legalább látható, hogy a sötét oldal nagyon sokáig el tud menni, de nem tud győzedelmeskedni már. Igen. Tehát látszik, hogyha ilyen szemüvegben, vagy ilyen szemmel, ilyen látással nézzük az eseményeket, segít-e abban, hogy mert nagyon sokan azt élik meg, hogy minek küzdjünk, mert akkor még nagyobb lesz a küzdelem. Tehát egyfajta nagyon nagy küzdelmet és szembecsapás és ellenségeskedés jelenik meg a tudatukban, amin valószínűleg egyébként át kell menni, hogy ugye ez sem feltétlenül valós, de hogy te hogy látod a sötét oldalnak a szerepét, adott esetben most ebben a helyzetben is, amikor az embereknek köszöntem, a több mint 90%-a ezt egy csapásnak éli meg. Igen, nekem is ez a meglátásom. A sötét oldal is a fény felé igyekszik. Vannak egyén élethelyzetek, ahol szerintem sokan rájönnek, hogy milyen oldalt szolgáltak, vagy éppen benne milyen sötét erő dominált, hiszen mindannyian emberek vagyunk, mindannyian vétkezünk, mindannyian követünk el hibákat, de ezekre, amikor ráébredsz, és ez a korszak, ez az információs volumen, ez a kívülről beáradó óriási fény, ahogy közeledünk ehhez a központi galaktikus maghoz, rengeteg segítő jel is van, felébreszt az embereket. A sötét oldal is a sok-sok hibája után egyes képviselői igenis, hogy átállnak erre a másik oldalra. Ez a luciferi éra, ez a oroszul nagyon szépen kijön ez a cifra, a digitális technológia és a mind a művi világ kiépítése, ez is egy út, de aki ezt felismeri, ezért is vagyok egy kicsit ebben még nagyobb hangsúlyt fektető, aki tudja, hogy szakadjunk el egy kicsit a csak attól, csak digitális világ, mert vagy ne adjuk, hogy csak ez vezényelje az életünket. Ha van internet, és internet alapján elérek sok minden, akkor legyen internetmentes megmozdulásunk is, és legyen egyfajta kicsit régi korokat idéző, de mégis beszélgetés, emberi interakcióval az ölelés szerepe, ezek legyenek meg a mindennapokban, és ez a sötét oldal ezt a tervet, amelyet most megélünk, nem fogja tudni kivitelezni úgy, ahogy ők ezt gondolták. Sok hiba, és nem számoltak azzal, hogy ez a 7,5 milliárd ember ez elkezd ébredni. Ezek a fehér istenek ébrednek. És amikor ez az ébredés elkezdődik, ez egy olyan lökést ad, és minden próbálkozás, egyfajta ilyen kapás ide-oda, hogy még te is egy kicsit le, te is, a föld is ébred, az emberekhez egyre több információ eljut. Kicsit ilyen öngól ez a digitális technológia, hogy azért rengeteg jó információhoz is el lehet jutni. És én hiszek abba, lehet, hogy sokan ezt úgy gondolnák, hogy én mindig olyan naív voltam, talán pont ez a naivitás adott lehetőséget arra, hogy bátran beleálljak Arkadij Petrov és Grigorij Gravoj folyamába, és csak a későbbiekben ismerkedtem meg, hogy ja, hogy ők ezt is tudták, hát akkor értem én már, hogy mi mentek keresztül, és mi nem tetszett a kollektív tudatnak ebből a tudásrendszerből, de
A kérdésem az, hogy az a többség, aki most még lehet, hogy fél, hogyha merne másképp gondolkozni, ha megengedné magának, hogy saját önálló véleménye legyen, szerintem valójában kérdéseket, így magunkhoz kell nyúlni egy kicsit, befelé kell figyelni, hogy tényleg ez most normális, ez így most helyén való, ez kell, hogy történjen. És akkor ez a sötét oldal, aki valójában a mi nem isteni, nem teremtői gondolkodásunkból táplálkozik, ezek veszítenek erejükből. Már csak azáltal is, hogy én másképp látok, másképp gondolkozok, mert egy egészen más, magasabb szintet fogok, ha ilyen isteni, teremtői szintekhez közelítünk, sérthetetlen leszel. Tehát ez lenne az alapállapot. Nagyon érdekes egyébként, hogy az egész sötét oldal és a gonosz erők, azok nem mások, mint a saját sötét és negatív elképzeléseink magunkról, az életünkről. Tehát sokkal rosszabbnak állítjuk be, mi magunk állítjuk be rosszabbnak és negatívabbnak és sötétebbnek és kilátástalanabbnak, mint ami van valójában. Mm. Tehát ugye mindig ide kell visszajönni, hogy abban tisztán látni, hogy itt és most mi van, és azt megnézni, és őszintén merni megnézni. Igen. Mi az, amit úgy érzed, hogy fontos, és megemlítenél még a könyvből, hogy ugye beleírja, hogy a Föld hol tart éppen a fejlődésben, hogy milyen dimenziókban megyünk át, mi az, amilyen témát még érint, ugye a krisztusi tudatot, ami nagyon fontos, ugye a mi országunk, a magyarság szempontjából, ugye most, amikor a beszélgetés van, ugye ma van Trianonnak a 100 éves évfordulója, és ellentétben a sok negatív energiával, csalódással, veszteség tudattal nagyon-nagyon sok hozzáadott pozitív értéke van ennek az egész eseménynek, üzenete van, és az emberek egyébként az én meglátásomban sokkal, de sokkal szabadabbak, sokkal csodálatosabb korban élnek, mint amit gondolnak róla. És hogy itt van a legnagyobb eltérés, hogy nem vesszük észre, hogy mennyire jó nekünk, hogy nem vesszük észre, hogy kényelemben vagyunk, hogy nem vesszük észre, hogy tudás van, információ van, az anyag minden kiszolgálás, minden gondot levett a vállunkról, hogy miért, hogy elkezdjünk az önmegismerés útjára lépni, hogy ne kelljen háborúzni, ne kelljen mással foglalkozni, ne kelljen olyan dolgokkal küzdeni, ami ettől elvonja a tudatunkat. Mi az, amit még a könyv segít helyre tenni bennünk? És kezdetben vala az ige. Mi nagyon sokszor a fényről beszélünk, a fény általi teremtésről, csak hogy van egy másik momentum is, és az utóbbi 2 évben, amikor a Krím-félszigeten jártam, Petrov úr tanítványa között ültem, rengeteget beszélt a hangról. A hang általi teremtésről. És összejött az is, hogy a jogában sokáig gyakoroltam én a jogát, mint mondtam, egy kicsit mindig másképp viselkedtem, mint a kortársaim. Az om, a teremtés hangja. Hologram nem csak fényből keletkezhet, hanem hangból is, igéből. Ez a mező, ami körbevesz minket, a világegyetem összes állapotának lehetőségét tartalmazza, az összeset. A mi tudatunkon áll vagy bukik, hogy melyikre fókuszálok, és mit fogok ebből kiemelni. És egy nagyon-nagyon jó hír, hogy ez a felemelkedés, ami eredeti fénycsaládunkkal való egyesülést fogja jelenteni. Tehát tulajdonképpen kitárul a csillagrendszerünk, és egyesülünk ezzel a fénycsaláddal, egy új energiaáradat érkezik világunkba, tehát ezt már tudományos szinten is lehet bizonyítani, és ez a függőlegesen érkező kozmikus áramlatot a nap fogadja, és ezt vízszintes irányba szétterjeszti. Tehát amikor befogadjuk, szerintem egy nagyon jó képrendszer, mindenki számára érthető, hogy felfele irányulunk, az isteni minőség bennünk fent, és ezt az esemény horizontjainkra kiterjesztjük, tehát az életünkre rá engedjük, hagyjuk, hogy ez a függőleges áramlat, minden megvan, minden adott, tényleg olyan egyszerű egy házi munka is,
nem kell kézzel mosni. Tehát észre kell venni, hogy én, mint mondtam, a házi munka általi munkavégzésnél és rengeteg mindenre ráébredek. Régen mennyivel nehezebb volt, úgymond, a fizikai létezésed. Olyan szinten meg van könnyítve az életünk, hogy foglalkozunk ilyen dolgokkal, hogy legyen időnk ezeken, és úgy is lehet töprengeni, hogy végzem a hétköznapi dolgaimat, és ráébredek, hogy hát ezt játszva meg tudom tenni. Ez a minőség, ami benne vagyunk, az emberek tudatosítása által tényleg sziklaszilárddá tud válni, és innentől kezdve egy másik állapotba tudunk emelkedni, amikor már nem teher a létezés, nem teher, szoktam mondani, igen, egyszer érünk, de örökké. Amikor megtanuljuk magunkat, hát annyi feladatot kaptunk, és hogyan tudjuk fiatalítani önmagunkat. Hát szerintem ez mindenkinek egy kihívás, hogy eznek a tudásnak a fényében, hogyha ezt az ember jól elkezdi átrágni, jegyzeteljétek ki, egy kicsit mélyüljetek bele, valójában ráébredünk, hogy ez az újonnan alakuló DNS szál, ez az új kristályfonal, ez tartalmazza mindezeket a minőségeket, tehát az azonnali regeneráció, a szervek elvesztése, ez mind itt van a kezünkben. Tehát tanulnunk kell, minél több tudást találunk, és ha pontos tudásokhoz nyúlunk, kapcsolódunk másokhoz, beszélgetünk, akkor ráébredünk, hogy ez a felemelkedési terv, Petrúra szoktam mondani, az ötödik dimenzió, amikor azonnali gyógyulás, amikor ez a függőleges és vízszintes találkozik, ott azonnali gyógyulások vannak, amikor automatizmussá válik mindez bennem. Hogy tudom, hogy ez éltet, ez a végtelen energia az szüntelenül munkálkodik bennem, ez a szív, ez valójában egy szakrális szerv, és nem csak a fizikai testemben van, hanem a létezésem sok-sok síkján, ez is a könyvben van leírva, és amikor rájövök, hogy ez a végtelen erőforrás fizikai szinten is megnyilvánul, tudok kapcsolni ezekhez a szellemi szintekhez, akkor felismerések jönnek, találkozunk azokkal az emberekkel, akikkel dolgunk volt, akikkel kapcsolódva, közösen támogatva egymást, egészséget, eseményt tudunk irányítani, hatni tudunk kollektíve egy nagyobb közegre, és amikor az ember felfogja ezt a felelősséget, ami ne legyen terhes, hanem könnyed. Ez a könnyed irányítás saját létezésünk által, az örömnek a tudatosítása, az örök élet érzésének a tudatosításából olyan szintű változásokat lehet elérni, hogy diagnózis, vagy elváltozás, vagy negatív élethelyzet tényleg megváltoztatható. Ha ezt a tudást megszerezzük, hogyha ezzel a hittel elindulunk ezen az úton, akkor lehet majd tanulni a kozmikus egyetemeken, hiszen a könyv erre is választod. Megismerhetjük a Sirius, az Orionnak a tudás anyagát, és adagolja azért Árkegyi Petrov, most éppen a Siriusról ír könyvet, tehát ahogyan ezt megemésztettük, jön a következő szint, az a kozmikus szint, ami által még inkább már az ötödik dimenzió fölötti állapotba is lehet kerülni, szükséges rá, hiszen mindannyian tanulói vagyunk ennek a mennyei osztálynak, mindannyian különböző osztályokba járunk, és annak mértékében, hogy hogyan cselekszünk, hogyan gondolkozunk, lépünk fentebb. Hát nagyon köszönöm, és annyira csodálatos az, hogyha valaki megengedi magának azt a luxust, hogy igenis elkezdje önmaga teljességét megengedni, megélni, és teljességként egységben az isteni tudatosságával legyen jelen ebben a fizikai világban, egyszerűen segíti a másik embernek is a teljességét, kitölti azokat a hiányokat, amiket ő hiánynak él meg, de valójában nem létezik. De mégis annyira érezhető ez a te jelenlétedben is, és akik még nem is tudom, hogy fogalmazták, hogy ezt az örökké való isteni teljességet, ezt az Isten avatárjának lenniséget a tudatába bemeri vállalni, bemeri hozni, és a tudat ezt felismeri,
Tehát ez megszűnik elméletnek, fantazmagóriának, feltevésnek lenni, hanem megerősíti valami olyan erő ezt, amit mindenki saját, de csak saját maga tud átélni. És mégis, ha valaki úgymond ilyen szolgálatot vállal, ami azért nem csak a te egyéniségedről szól, az egyéni személyes, főleg nem arról szól már, hanem óriási, meghatványoz, exponenciálisan megnövekedett változást tud elérni a környezetedben is. Úgyhogy mondtad az előző beszélgetésünkben, hogy csoda nincs. Ugye Einstein mondta ezt, hogy vagy minden csoda, vagy nincs csoda. De ez már a minden csoda állapota. És merni kell ezt meglátni. Merni. Merni kell elhagyni azt, amiben így eddig éltünk. Judit, hol érhető el a könyv maga? Tehát, hogyha valaki most kedvet kapott, és össze kell, hogy találkozzanak, igen, akkor hogyan tudja megrendelni? Igen. A www.végtelenforrás.hu-n megrendelhető a webshopból. Budapesten van 2 könyvesbolt is, ahol elérhető. A honlapon a kapcsolatmenüben ezt megtaláljátok. Vidéki könyvesboltjaink is vannak, és várunk bármely lelkes, aktív könyvesboltot vidékről, Budapestről, aki szeretne bekapcsolódni. Azt vettük észre, hogy ahová bekerülnek ezek a könyvek, ott megindul a forgalom a többi könyv iránt is. Tehát ez a fény, ez a tudás, ez kiárad annál a tevékenységre, ezt észrevettük, úgyhogy mindenki csak bátorítani tudok rá, és természetesen az órákon, tanfolyamokon, én bízok benne, hogy hamarosan megint személyesen oktatunk, elérhetők nyilvánvalóan. Köszönöm szépen, egyébként tényleg elkápráztató, hogy ahogy egy ilyen könyv ilyen súlyos és ilyen komoly, tiszta információkkal rendelkezik, hogy önmagában véve mennyit cselekszik, csak igen, azzal, hogy pontosan. Van. És valahol az embernek is ez a dolga, igen, hogy itt vagyunk, és ami rajtunk keresztül ki tud bontakozni, meg tud nyilvánulni már, nem lehet baj, mert amire nem vagyunk készen, nem tud megváltozni. Yes. És ez egyfajta, ugye az alázatról nagyon sokat beszélünk, valahol pedig, akik már a fény útját járják, vagy a hang útját, vagy az isteni, Isten ember útját járják, ott meg kell, hogy jelenjen, és meg is jelenik az az alázat is, hogyha valaki még nincsen kész ezekre a változásokra, akkor azt el kell fogadni úgy abban a formában, hiszen a teljességben pont úgy őre is szükség van. Tehát amit mondtál, hogy sietetni, sürgetni nem szabad. De én nagyon köszönöm, nagyon nagy élmény téged így hallgatni. Amikor valaki ilyen személyt, vagy a hangodat hallgatja ezeket az információkat, ez már önmagába véve rengeteg láthatatlan gyógyulást eredményez. És ez a végső igazság annyira jól ki van találva, hogy azt mi nem érinthetjük meg, nem ronthatjuk meg, nem változtathatjuk. Egyet tehetünk, élhetjük. Élhetjük és felismerhetjük. Ha nem ismerjük fel, akkor így jártunk, de nagyon szépen köszönöm neked, tényleg egy nagyon nagy áldás, hogy vagy, és ezt beleállsz, és csinálod, és hagyod megtörténni, és adod mindenkinek. Köszönöm szépen, remélem, hogy látjuk egymást. Bocsánat, még egy utolsó kérdés. Arkagyij Petrovéknak, nem tudom meg, Grabovo Juréknak előadásaik szoktak lenni, hogy akik téged néznek, hallgatnak, erről mesélj még egy nagyon picit, hogy mi az, amit elérhetnek nálad, mert gondolom, sokan kíváncsiak ő rájuk is, és van, akiket ismerünk, ugye más orosz technológiákat is ismerünk itt Magyarországon, de hogy őket lehet-e látni, meg lehet-e nézni, mi igen, az, ami igen, magyarul elérhető. Persze, a Arkagyij Petrov most ebben a helyzetben, éppen a közeljövőben, honlapon láthatjuk az időpontot, online fog oktatni, tehát online is bekapcsolódik, ő is most már a webináriumokban nagyon otthon van. Nagyon-nagyon mély tudás az, amelyet átad, gyakoroltatni is szokta ezt, amint az utazásokat engedélyezik, egy évvel egyszer mindig meglátogat minket Budapesten. Grigori Gravoj pedig most éppen folyamatban van egy online, őt azért egy online lehet elérni, megint egy magyarra fordított előadás, reméljük, hogy hamarosan ez is össze fog jönni, és hát az ő nagyszerű tanítóik, ez egy-két tanító, akit
mondjam úgy, követő a régi-régi időkből, meghívásos alapon Budapestre látogatnak. Az aktuális információk mindig követhetők a honlapon, és amit én még nagyon gyakran szoktam, Petrov úr rendszeresen ad interjúkat, előadásokat orosz nyelven, és én ezekből szoktam, még ha csak kivonatot is, de mindig megosztom, és most a Facebook oldalon rengeteget fejlődött, csoportok, egyszerűen kértem, és megadatott segítők jönnek, csoportokat hoztak létre, ezekben mindig beteszek egy-egy kardinális mondatot, mert sokszor egy-két mondat is elég ahhoz, hogy az ember kapjon egy puszlöketet. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük Önöknek is, kedves nézőink, a megtisztelő figyelmüket. Önök VNTV-t láttak, korábbi adásainkat a www.vntv.hu, valamint a YouTube megosztó portálján láthatják. Viszontlátásra!